Olyan buzi. Tesztvezetés, kék, hikomart, Egy cigánygyerek hátul, megkaptam. 2011. május 24. Most világít van. Mi? A fogyasztás mérés. Semmi nem történt, Tomikám, tesztvezetés folyik. Szépen 3-asba tedd vissza, és adjál neki gáz. Csabika, értékelhető a Trabant 600? Nem rossz, mi? Tomi, mint büszke tulajdonos? Nekem tetszik. Jó. Nekem mint a 10. Kilométer-óra állás. Várjatok, zoomolok. $25,758 2011-ben. Állomásunk Kaba. Debrecen még 30 km. 34, bocsi. Tomika egy széles mosolyt kérnénk, mint boldog Trabant tulajdonos. Csabika széles mosoly, mint 601 utas. Köszönjük! Videós hang. Videós hang.